Kiemelkedő minősítést kaptak a nyíregyházi fürdők, közölte Podlovics Roland, a Sóstógyúgyfürdők ZRT vezérigazgatója. A Magyar Fürdőszövetség egy szakmai szempontrendszer alapján minősíti a fürdőket. Vizsgálják többek között a műszaki berendezéseket, a biztonságtechnikát és kiszolgálást, de a vizek minőségét is. A vizsgálat után a park, az élmény és a gyógyfürdő is a maximális, tehát 5 csillagos értékelést kapott. A nyíregyházi Aquarius fürdőgyógyászat pedig gyógyfürdő kategóriában maximális pontszámot ért el. Lényegében ezt most 5 évig tudjuk használni, és 5 év múlva ez újra felülvizsgálatra kerül a védjegy használati szerződés szerint, rendelkezésé szerint, illetőleg ami nagyon fontos, hogy közben is van ellenőrzés, tehát nem csak az történik, hogy most megkaptuk ezt a minősítést, majd 5 év múlva kell újra összeszedni magunkat, hanem ez egy folyamatos elvárás. Így a strandon már idén nyáron is újbóli ellenőrzés lesz. A fürdők nemzeti tanúsító védjegyét az épületre is kirakták. A folyamatos beruházások és fejlesztések a turizmus növekedését is segítik a városban. Az elmúlt évben is 5,3%-kal nőtt a turista vendégforgalom, 1,4%-kal a vendégészakaszszám. Reméljük, hogy ez az év az építkezését, a következő évben elkészülnek az új beruházásaink, újabb növekedési hullámot tudnak majd elindítani, hiszen nagy az érdeklődés Nyíregyháza iránt, nagyon neves attrakcióink vannak, az elmúlt évben az állatkert Európa legjobb állatkertje, most pedig 3-5 csillagos fürdőminősítést nyertünk el. A Sóstói Parkfürdő idén május 27-én szombaton nyitja meg kapuit a látogatók előtt. A nyitó hétvégén minden 10 év alatti gyermek ingyen veheti igénybe a strandszolgáltatásait.